Sziasztok! Nagy szeretettel köszöntelek benneteket ismét Bede Robi konyhájában, és ahogy láthatjátok, Bede Robi konyhája ide költözött Talján-Dörögre, Szőke Andris barátom fatornyos hazájába, és egy igazi fesztivál hangulatban szeretnék elkészíteni egy ikonikus ételt, ami nem más, mint a velőspirítós. A velőspirítós mellé szeretnék készíteni lilahagymát egy kis almaecettel, egy kis sóval, és természetesen hoztam mellé hegyes, erős zöld paprikát is. És ebbe a nagy paella sütőbe fogom majd a velőspirítóst elkezdeni. Elkezdem gyorsan a vöröshagymát vágni. Jó, hogy jössz, Bandi, köszönöm szépen a lilahagymával. Ugye erről beszéltem, hogy ott lesz benne a lilahagyma. És már is elkezdek először finomra vágni vöröshagymát, hiszen azzal fogunk majd kezdeni. Én is köszönetek Köszönöm, neki? igen. Jó. Nagy szeretettel köszöntöm Önöket, már jártunk itt, akkor egy kicsit esős idő volt, és a kertben ilyen nagy zöld level. Te emlékszel, hogy mi volt az, amit szedtünk? Sóska. Sóska? És Szőlő. És mi volt Nem. az a... Torma! De igen, de Torma! De Itt megnézhetik fönt a sarokba, ahova mutatok, ott megnézhetik a sarokba a torma levelet, de vaddisznót is De készítettünk. mi volt az, ami ilyen fokhagyma illatú volt? Az olyan, mint egy férfi név. Kánya zsombor. És megvan, ugye? Hova tegyem a Tedd csak lilahagymát? oda legközépre valahova, Jó. tehát elkezdjük majd ezt pirítani, majd akkor fogjuk rátenni a velőt, tehát tudjuk nagyon, hogy a velőspirítós nem egy őrületesen bonyolult dolog, megfelelően elő kell készíteni természetesen mindent, a hagymát is. Milyen velővel dolgozol? Birka? Nem, ez sertésfejvelő lesz majd. Figyelj, fölvágom ezt a vöröshagymát, teszek majd zsírt az edénybe, és utána lenne egy nagyon-nagyon fontos kérdésem hozzád. Jó, a hagymát fölvágtuk, abba segíts nekem, légy szíves, hogy én először is szeretnék zsírt ebbe tenni, és megemeld a sütőt, hogy be tudjuk gyújtani. De a kezemben van egy ecet. Hát azt tedd le, mert már öntöttem ki oda egy kicsit. Almaecet. Almaecet? Almaecet. Jó. Te is készítesz almaecetet, Jó. nem? Én is. Na, figyelj, ennyi zsír szerintem első körben talán elég lesz. Ha megemeled a sütőt, akkor végrehajtunk egy robbantást. És csak a belső Addig, kört amíg gyújtjuk meg gyújtja, egyelőre. a Bede Robi egyszer készített nekem egy gyönyörű szép fehér kötényt, meg egy fölsőt. Békés Csaba mellett voltunk egy piacon, szakadt az eső, akkor a Robi egy piros paprikás öntetet készített, és azt mondta, hogy emeld meg ugyanezt az eszközt. Szakadt az eső, az összes paprikás zsír ide följött, onnantól volt egy rózsaszín felső kabátom. Csak ennyit erről a barátságról. Régi barátság már a miénk. Elkezd fölolvadni a zsír, elkezdem lepirítani a vöröshagymát, de előtte kell a velő, itt van ezzel, kell abba, szerinted fokhagyma? A velőspirítósba? Hát ha hoztunk, akkor... Hát hoztunk, biztos azért. én dobnék bele egy nagyon kicsit, jó? Klastromkocsma előtt főzünk egyébként, és hogyha majd úgy a Zoli körbenéz a kamerával, meg fogja látni, mindenki, meg fogjátok látni, hogy már itt elég szép számú ember, tömeg kezd összegyűlni, és minél jobban úgy állunk, hogy minél jobban elkészülünk, annál többen lesznek természetesen a jó kis velőspirítósra. Azt tudod, hogy Nagyon amikor a... Beledobom. Dob. Igen. Mondd. Tehát azt tudod, hogy amikor a Kasson Vendéglátóipari Egység, ahol Mohos Jóska volt mindig is a kocsmáros, bár előtte volt a Pali, de hogy amikor A Mohos Pali? Nem, Nem, az az nem nem, Mohos az Pali volt, volt, hanem értem. amikor a Jóska még fiatal volt, akkor nem Dörögdön volt, hanem Kapolcson, és neki az apukája az marhákat vágott, az anyukája, a Cili néni meg kocsmáros volt, és ott még a marhavágó hely, az még most is megvan, mert ez Kapolcson volt. És képzeld el, hogy itt a környékünkön a legjobb velőspirítóst Cili néni készítette a Kapolcsi kocsmába. Igen. Na, pont ezt akartam tőled kérdezni, hogy mit tudsz arról, hogy ez a velőspiritos, ez honnan eredhet, hogy került bele a magyar gasztronómiába? Cili néni találta föl a Kapolcsi De Cili kocsmába. néni 16. században élt? A Cili néni 1100-ban már Kapolcson valószínűleg velőspirítost készíthetett, igen. De most őszintén a sertés fejvelőt ugye azt használták folyamatosan, igaz? Akár egy disznóvágáskor, akár mikor. Mi lehetett? Várjál, kérdésem az, hogy oké, mert biztos, hogy rengeteg Közben komment vágom a- lesz. közben de vágom a vörös akkor hagymát, elhajtom a birkából, darazsokat. marhából, tehát azokat nem használták, csak kizárólag De a sertésvele? birkát is, a marhának az agyvelejét nem annyira, de a birkát biztos,
a birka agyvelőt, azt biztos, hogy használták. Na de akkor hogy volt a történeti rész? Mondd el nekem gyorsan, Nem amíg tudom. vársz. De pont tőled Hogyan akartam nem megtudni. tudni? Eljöttél Azt akartam ide megtudni, Budapestről, eljöttél, csináljuk. hogy készül- Én mondjam el neked, Ahogy hogy készül, azt tudom. Azt nem tudom, hogy honnan eredhet vajon. Hát figyelj, biztos, hogy volt száraz kenyér, azt elkezdték pirítani, meg a velő meg megmaradt, nem? És akkor ez ugyanúgy, mint a brassói, hogy ilyen maradékanyag vagy. Ott van például a székelykáposzta, ugye, hogy összeöntötték. Összeöntötték Hát én valamit. szerintem valahogy így, nem? Jó. Akkor velős pirítósnak vagy a Miért sült nem tesszük velőnek föl a kérdést nekik, hogy ők írják meg, hogy ők hogy tudják, kommentbe, hogy náluk. komment, tényleg, mennyi, ugye? Hát ezért hoztak le. Sokkal laposabb, mint én. Na, hogy írjátok meg kommentbe, mit tudtok a velős pirítós eredetéről. Jó? Köszönöm. Ja, és ha már megírjátok kommentbe, ne felejtsetek el lájkolni, feliratkozni, és pluszba még kommentelni. Gyorsan elmondom, míg a Bandi közben pirítja a finomra vágott hagymát, hogy ezt a lila hagymát miért szeletelem így. Azért, hogy amúgy nem azt mondom, hogy nagyon nehéz, de egy jó tartalmas velő mellé egy picit emésztést könnyítendően ezt a lila hagymát én le fogom sózni, és meglocsolom. Amit én hoztam. Amit te hoztál, igen. Innen a kertből. Nem a kertből, Magyarok a házából, Baksáról, a piacról. kiskertünk. Nem, a Baksáról. Ja, nem igen. innen, hanem a Baksáról. Igen, De igen. van a Bandinak egy kis kertje, 8 hektár. Jó, kicsit lódítottam, annyi nincs. Tehát a Bandi féle lila hagymát, azt lesózom és almaecettel meglocsolom. Kicsit össze fog szottyadni, szeletelünk mellé hegyeserős zöld paprikát annak, aki szereti, és már is lehet fogyasztani a velős pirítósokat. De mindjárt meg vagyok a lila hagymával is, le lehet sózni, le lehet ecetelni, és haladunk tovább. Tehát, ahogy ígértem, némi só a lila hagymára. Összeforgatjuk. Nem dobjuk mellé. Jó alaposan. Úgy. És egy nagyon kevés almaecetet. Nem javaslom a 10%-os ételecetet, mert az már nagyon erős, inkább valami lágyabb ecettel érdemes dolgozni. Nagyszerű, félretesszük. Ez csak egy ilyen kis töltet mellé, jön is rajta az ecet illata. Mit gondolsz, Bandi? Rárakhatom már szerinted a velőt? Igen! Köszönöm! Nagyon jó! És akkor jöjjön a velő, hát ez körülbelül 4 kilónyi velő, amit én előkészítettem. Kevés vízbe beleraktam, és itt láthatjátok, hogy már nincs rajta az a hártya, az a vékony hártya, amitől piros. Szépen alá kell nyúlni, és szépen le lehet húzogatni. Ezektől nem szabad megijedni, mert a fejvelő mellé, amikor megvásároljátok, kapcsolódik az úgynevezett gerincvelő, ezt is tökéletesen el lehet készíteni. Egy picit érdemes átdarabolni, egy kicsit megmasszírozni, jönnek a darazsak, gyorsan bele is tesszük a melegbe, így ahogy van, darázs nélkül. Úgy, kezdjen el pirulni az egész. Jó alaposan. Nagyon szépen pirított, köszönöm szépen, Bandi. Ebben ugye milyen fűszer volt eddig? Fokhagyma. Most szórjunk rá gazdagon borsot. Nem mondom, hogy mennyit, mindenki saját ízlése szerint. Én szeretem, hogyha jól meg van borsozva. Ami nagyon fontos, és nem fűszer, hanem ízesítő anyag, kerüljön rá só. Na, ilyenkor kell vigyázni, nehogy elsózzam. Egyelőre ennyi, majd a végén még rákóstolunk. Úgy, rajta van a só is. És hogy elkeveri a Bandi a borsot és a sót a hagymás, fokhagymás zsírban pirított velőn, én fogok szórni a tetejére egy nagyon kevés fűszer paprikát. Akkor, ha már nem lesznek ilyen félig nyers darabok, amikor elkezd gyönyörű szépen összeállni. Tehát a fűszer paprikával még várok, nehogy megégjen itt nekem a forró serpenyőbe. Azaz, piruljon. Kicsit a levét elforraljuk róla, alaposan lepirul, kicsit ragacsos lesz. Majd utána ezt ki fogom szedni egy másik edénybe, ezt a velőt, ezt a pirított, fűszeres, sós, hagymás, fokhagymás velőt ki fogom szedni egy edénybe, letakarom. Ezt a sütőt elmosom, és ebbe a sütőbe olvasztott sertészsírba fogom a kenyérszeleteket megpirítani. Te figyelj, Bandi! Figyelek, Robi! Az úr ott, aki telefonál. Az az Elei Gábor. A barátom. Gábor! Szolnokról. Gyere ide! A színész. Hagyj üdvözöljük, leteszi a telefon. Igen. Zelei Gábor. Szia, Gabi! Szia!
Zelei Gábor barátom, a Szolnoki Szigligeti Színház művésze. Gyere! Egyszer áll ide ki az ember főzni, úgyhogy az egész valóban senki nincs. Már megjönnek a balószögiek, megjönnek a szolnokiak, mindenki itt van. Balószögre a polgármester úr, a Gáspár Dávid, a Zelei Gábor. Gondoltad, hogy keverem? Ne gyere, jó, keverem. Jó van, mert ott a jó indulatuk. Ne magyarázzál nekem, mit igaz a perc, azért állította ide. Ó, na most hova lett a Gabi? Elment, de Gabi, gyere majd visszakóstolni. Hol vagy, Gabi? Gyere! Keverjed, gyere! Gyere a gázon át, jó, így. Látod, így akkor azért lesz jó, mert mindenki keveri. Igen, ott már alakulnak a jó kis anyagok. Gabinak nem mondja ilyet, azt mondja, nagyon jó, nagyon jól csinálja. Nagyon jól csinálod, mert elmegy. Ott egy kicsit így még van. Légy szíves, ott úgy tuszmákold, és akkor terítsd el. Nagyon jó. De jó. De jó, hogy itt vagy, mert már úgy elfártam, ömlik rólam a víz, mert annyira meleg van. Robi állandóan dolgoztat. Elveszem egy kicsit, köszönöm, aztán megkóstoljuk, terítsük el. Nem mehetsz el, álljál oda. Így, nézzük. Jó. Drága, kedves nézőink és követőink, ez egy ennyire egyszerű történet. Nem kell túl bonyolítani, nem szabad megijedni tőle. Azt mondom, itt a jó indulatú pörzsönyag, arra figyelünk, hogy nagyon... Ő égett le, nem mi égettük. Amíg mi ott voltunk, addig semmi baj nem volt, majd azt mondom, hogy én égettem. És utána majd elzárjuk az egészet, és majd újból begyújtjuk. Most Robi, még nem. az a piros, az ott jó. Ott most elugrott, ott meg az. Kóstold meg, hogy mennyire sós. Gabi, kóstold Megvan ez szőze rendesen? Megvan, ne aggódjál. Fújd meg, mert nagyon meleg. Ez a piros itt mi? Azt is lehet? És úgy itt van, nézd. Pirítsd még meg, abból vegyék ki, ami már le van. Te milyennek érzed? Nem sós? Nem. Szerintem jó. Gyere, mondd ide a mikrofonomba. Neked jó? Gyere. Mondd. Jó, finom. Jó? Finom, de még egy kicsit pirul. Nagyon jó, még egy kicsit piruljon. Igen. Az, hogy itt karamellizálunk, az nem baj ezen az oldalon. Az, hogy itt karamellizálunk, az nem baj. A baj az, ha elmondjuk a nézőknek. Nem mondjuk el. Ott az a piros, hopp, elugrott. Ott az lég, add ide. Úgy, te csak beszélj hozzájuk. Mondják itt a drukkerek, hogy a paprikát elfelejtettem. Nem felejtettem el a paprikát, kérem tisztelettel. A paprikát a végén fogom rárakni, belekeverem, egy icipici színt ad neki, és gyakorlatilag már majdnem jó is lesz. Figyelj, hogy a Gabi el ne menjen, mert nagyon ott húzódik a szélére. Kóstolom, nem fogsz elmenni. Jó, köszönöm szépen. Jó, figyelj, mennyire vagy ma este? Hagyma, mehet? Kóstoljuk meg ezt, nem? Csak egy szeletet, hogy mennyi ecet van rajta. Nem akarom túlzásba vinni, csak éppen, hogy megkeverjem össze. Szeretném a homokórát megállítani. Vagy nem ilyen énekes program? Nem. Ja. A Bandi meg a Gabi rábeszélt arra, hogy még egy nagyon pici borsot szórjak rá. Hát ez most az ő szájuk íze szerint lesz. Mennyi az a nagyon pici? Hát figyelj, azért ez egy karakteres étel, tehát ne ilyen lájtos ízét, ha az van, hogy velő, meg pirít, az legyen már rendben, nem falun vagyunk. Ott is van. Remek, köszönöm szépen. És a fűszerpaprikát még mindig nem felejtettem el. Hogyha lezárjuk a két kört, és amikor forró, akkor fogom rátenni, nehogy beégjen az aljába. Nagyon fontos, nehogy megégjen. Plusz zsíradékot azért nem szeretnék már hozzátenni, ha még nem mondtam volna, ugyanis a kenyeret, amikor majd föl fogok szeletelni, ebbe a sütőbe, miután el lesz mosva, zsírban fogom megpirítani. Nem szárazon, nem kenyérpirítóban, hanem zsírban sült kenyérre fogjuk ezt a velős, pirított velőt fölrakni. Jó, Bandi, szerinted? Szerintem rendben van. Működik? Működik. Jó, köszönjük. Működik? Működik. Nagyon jó. Akkor elzárjuk, és utána paprikázunk, jó? Elzárom, előbb ezt, nehogy robbanás legyen. Akkor bevisszük, vagy kiszedjük utána itt. Ezt majd itt ki fogom szedni. Nagyon jó. Várjál, elkevered nekem? Milyen színe lesz, vége, ez hiányzott. Ez hiányzott, kérem. Nem visszük túlzásba. Mert azt szokták mondani, hogy az igazi velős pirítos, hogy amikor le van pirítva a hagymán a velő, a fejvelő, a sertés fejvelő jó alaposan meg van fűszerezve, be van ízesítve, utána, amikor ráteszünk a pirítósra, érdemes még egy kicsit rápirítani. Szerintem erre nem kell majd. Ami kiváló tud lenni mellé,
az a jó kis hegyes erő zöld paprika, már aki szereti az erőset vagy a csípőset, illetőleg vagy az az ecetes sózott lilahagyma, vagy netán, ha készítettek egy igazi bombasztikus kovászos uborkát. Az elmosott serpenyőben már elkezdett hevülni a zsír, és ahogy ígértem, rengeteg kenyeret felszeleteltem. Kicsit billen az asztal, de nincs ezzel semmi gond, meg itt buszok is járnak mellettünk, meg tömeg is van, mondtam, hogy fesztivál hangulat Hát van. meg közúton vagyunk. Hát egyébként közúton vagyunk, de az a lényeg, itt van a gyönyörű szép kenyér, és elkezdem belepakolni, kihúzogatni a szélére, és elkezdjük megpirítani. Ahogy ígértem, zsírban. Persze otthon nem kell egy serpenyőbe zsírba pirítani, de higgyétek el nekem, hogy ez így nagyon-nagyon finom, itt a közepén majd vigyázni kell, Bandi, tudod, Igen, hogy igen. nagyon hirtelen be tud indulni, amikor sistereg, legyen egy pici színe Azt a mondtad, hogy kenyérnek. nekünk a sütőnk 2 körös, tehát 2 helyen is melegít. 2 helyen, de most csak az egyik kört ízítottam be. Hopp, az egy kis csálészeret volt. Onnantól kezdve, hogy a kenyér megpirult gyönyörű barnára, onnantól kezdve, hogy leveszem a fóliát, a pirított hagymás, fokhagymás, fűszeres velőről. Jaj, majd elfelejtettem. Szerintem, ha már itt enni szeretnénk, miközben te pirítod a kenyeret, Bandi, én karikázok föl némi hegyes erős zöld paprikát, így miután a deszkán már fölvágtam a kenyeret, ide beleteszem ebbe a fém tálba, és aki szeretné, az vehet belőle. Az nem kozma, ami ott van, ugye? Az nem, meg ez se. Ez, Nem, ja. ez gyönyörű, jó indulatú pörzsanyag. Ez még egy kicsit, jó? Oké. Ez megint férfi munka volt, azt gondolom, elkészült a pirítós, és nézzétek, itt van a csodálatos velő, úgyhogy semmi más dolgunk nincsen, mint hogy megkenjük a pirítóst, rátegyük tányra, magyarán tálaljunk. Ti természetesen lájkoltok, feliratkoztok, kommenteltek, és miután megvan a tálalás, megkóstoltuk. Meg azt ne felejtsék el, hogy tettünk föl kérdéseket, tehát rendesen végig kell nézni az egész híradót. És válaszolni, tehát kommentelni. Tehát tálalunk, elköszönünk, és utána ezt a sok-sok embert mind megetetjük velőspiritossal. Elkészült a velőspiritos, Szőke Andris barátommal. Itt van mellette az ecetes, sózott lilahagyma, egy pici erős. Hát kedves Bandi, jó étvágyat! De a Zelei Gabinak adunk Zelei bele, Gabinak igen. adunk belőle, mindenképp most elment itt körbenézni. Ezt megpróbáltam. Nyugodtan. Ezt meg is fogadom. Ez az egész a tiéd, én is bele fogok harapni. Tőletek meg elköszönünk, tartsatok velünk legközelebb is. Főzzetek sokat, kommenteljetek, lájkoljatok, válaszoljatok és iratkozzatok föl. Sziasztok! Nagyon finom.